vagy Csíkszeredáig, tényleg az egész magyarság erőfeszítése itt előttünk fog egyesülni. Trianont ugyan nem tudjuk megszüntetni, de meghaladni igen. És pedig az, hogy itt most a magyarság kenyere elindul az a 200 éves vízimalom, és elkezdi őrölni. Képzeljük el, az a búzaszem, ami egy időkapszula, és magába foglalja az 1000 éves magyar történelmet, az itt kinyílik, lisztté válik, és aztán a testünké. Vagy tessék tovább gondolni, hogy ez a több mint 300 gazda, aki ragaszkodott hozzá, hogy ő is ide küldhesse a kenyerét. Mit érez most a Duna Televízión keresztül? Hogy igen, megvalósul valami. Kérem, a Felvidéken limitálni kellett, hogy minden falu csak 1 kilót adhasson, mert már nem tudunk mit kezdeni ezzel a rengeteg buzával. Ez itt most megvalósul. És a lényeg nem ez, vagy nem csak ez, hanem a 10 tonnának a nagyobbik része az újra zsákba kerül, és elindul Erdélybe. És Erdélyben ott van a Szent Ferenc Alapítványnak több mint 2000 gyereke. Ezek szegény, nehéz sorsú gyerekek, akiket Böjte Csaba nevel. És ezek a gyerekek 1 évig tényleg magyar kenyeret fognak enni. Nos, hölgyeim és uraim, önök most egy történelmi pillanat tanúi lesznek, amikor ez itt elkezdődik, és reméljük, el tudják mesélni majd még az unokáiknak, dédunokáiknak, hogy itt voltak. Köszönöm, hogy meghallgattak. Isten óvja a magyar nemzetet.